A gyertya az egyik legnépszerűbb eszköz a technikai elemzésben. Segít vizualizálni, hogy hogyan mozgott az ár egy adott időszakban. Egyetlen gyertya 4 adatot mutat meg nekünk, van nekünk egy nyitó árunk, van nekünk egy záró árunk, van nekünk egy legmagasabb pontunk, illetve egy legalacsonyabb pontunk. Ugye a bullish gyertya példájában itt nyitott az ár, itt zárt az ár, ez volt a legalacsonyabb pontja, ez volt a legmagasabb pontja. Ezeket a pontokat canócnak, vagyis wicknek nevezzük. Szóval ez egy top wick, ez pedig egy bottom wick. Ugyanez a bearish példában, csak ott az ellenkezője van, az ár itt nyitott, és itt lent zárt, ugye ez egy bearish gyertya, szóval itt az ár az lefelé ment. Ugyanúgy van nekünk egy top wickünk és egy bottom wickünk, vagyis egy canócunk mind a két oldalon. Minden gyertya egy adott időszakot mutat, ezt nevezzük timeframe-nek. Hogyha te az 1 perces timeframe-en vagy, akkor minden egyes gyertya egyetlen 1 perc árnak a mozgását mutatja be. Hogyha te egy napos timeframe-en vagy, akkor pedig egy egész napnak a mozgását mutatja. Szóval aznap ez volt a legmagasabb pont, aznap ez volt a legalacsonyabb pont, itt nyitott a napi gyertya és itt zárt a napi gyertya. Szóval ez egy nagyon alapfogalom, amivel szerintem mindenkinek képbe kell lenni, hogy mi ez a gyertya, mit mutat. Erről az ingyenes playbookomban a 7. oldalon tudtok olvasni.